melyik a középen. Igazából már elkezdődött a videó. Nem történt, és akkor nem történt semmi, sziasztok amúgy. Amúgy hello, itt a part 2 az első epizódból. Alexandra egyetemet hoztál. Ja. És következőnek a mozi után hova megyünk? Egyet fagyizni? Én nem fedízok, az biztos, hogy nem tudom besorolni. Olyan, mint hogy enném meg a nyakláncom. Tényleg olyan. Szerintem, akkor menjünk el a strandra holnap. Én nem tudom innen vásárolni majd. Jó, de miután vásároltál, azután megyünk a strandra, vagy csak holnap megyünk a strandra? Holnap, szerintem. Oké, mit kezdtem? Hát akkor és hogy csinálni. Ezt ide. Egy másik partit szeretnék kérni. Várjál, el kell menjek. Ezt nem szabad lássa a YouTube. Éppen azt akartam mondani, hogy menj el. Hát voltam a hátadban, amikor levetted a gatyádat. Nem történt semmit, kérem szépen ne rapoltolják, ez... Egyáltalán vagy megengedi a YouTube, hogy kirakjam. Megmutatom, milyen arcom lesz, ilyen arcom. Mentem haza! I'll be in the world, you see. You don't anybody scared of me. Може, добре. I'll be in the world, you see. Amúgy nekünk szerencsénk van. Nekünk szerencsénk van, mert a szüleink nincsenek itthon. Elmentek vásárolni. Nálam pedig igen. Szünet van? Mi? Nem. Nincs is úgy. Ebben nem lesznek vágások, mint a Tokaboka sztoriba. Ja, és amúgy, ha szeretitek a Tokaboka sztorikat, akkor csekkoljátok le az első részét a Tokaboka sztorinak. Lehet azért is hashtaggel leírni, ha nem tudta volna, kedves Alexandra. Jaj, mindegy, hát ezeket el kell mondani aztán, no. Nem, nagyon gyönyörű. Igazából... Majd amúgy fogunk horror játékokkal, meg ilyesmikkel játszani, mint egy gaming csatorna. Hát persze, hogy lesz horror videó. És Fogunk játszani. És szerintem legyen olyan is, hogy majd levideózzuk nekük, ahogy egy táborban versenyezünk. Mutasd meg a széllábok. Nagyon fogok. Gyönyörű. Nagyon gyönyörű a lábom, oké? Engem megmostam. Hát de most biztos, hogy piszkos lett. Hát most úgy kéne eltöltöznem, hogy ne lássam meg. Szép, nézzük milyen szép, egyenletes Nike csukambon nézzétek meg. One, two, Várjál, nézem! Úristen, gyönyörű, egyszerűen csodálatos! Hoppá! Hugs with Nike Michael Jackson. Dear Armin, nagyon szép, gyönyörű, nézzétek meg, hogy egyenlítve kis kifogásni a cipőm. Nézzétek, Gyönyörű! mondtam, nagy volt a cipőm, nem tudom, hogy rám. Alexandra, te milyen cipőt vettél nekem? Ja, menjünk haza, és majd otthon öltözködjél, ne itt a fanok előtt, Istenem. Amúgy egyáltalán valaki meg fogja nézni ezeket a videókat, vagy senkinek videózunk, skacok. Kérlek, nézzétek meg ezt a videót. Hova ültél fel? Mondtam, még nem rajta De ez nem az Andrea, ugye tudod?
Az valami... az nem Andrának a neve. Valakinek másnak az autóját vezetett. Hoppá, Gyerünk. felestünk. Hol vagy? Gyere már haza! Jó vagyok. Jó. Nekem vezettek. Segítség! Nekem halljuk. Holnap szerintem még elmehetünk egyet repülőzni is, és vajon kivezet? Hát én. Hát nem, te fogsz, mert neked még nincsen könyved. Van. De várja, a tabletedről van meg a prémium, vagy a gépedről? Az Imről. Többet. Hát de akkor most nincsen prémiumod? Azért nincs a prémium, mert ezen nem is kell prémium. Oké, mindegy. Holnap el fogunk menni egy repülővezetésre. Mindig erről lesz, mert az, hogy Alexandra fogja vezetni, akkor a hától Andrával kell alsók a sírt. Jó, de csak... Oké. Vezetni, hogy Gyanabi, Mindegy. Szerintem most menjünk el, mert még reggel van. nem tudom, reggel már Friday, 7 day. Hát, de akkor majd kérlek, menjünk el. Menjünk el egy gyors repülőzésre. Most hülyességedre ma csinálom, mint a folyam. Belőlem. Ne nézzétek az Gyere, gyere, ajtóhoz. boncnak szép. Ahogy tényleg, én a videó legtöbb részében kussolok. Örökké kussolsz, neked jelződ, az ott kussolsz. Csübetű, félreállni ma hozom a pirítós kenyeret. Hát ide nem férek be. Na ide, mondd, hogy ide beférek. Annak rendesen adni. Akkor ide se férek be. Na, itt van. Monty, it's a machine. Jézus. Valaki, hogyha bebírja, úgy. Alexandra, gyere vacsorázni. Oké, egy perc. Látom, ott vagy a hűtőben. Nem vagyok ott. A gondolat már a kőkeimnél, seri egyedül. Gondolatom végre, hogy mikor lesz már vége, de annak vagyok egyed. Nem gondolom, a gondolatom már. Keresek a helyemen. A gondolatom már. Egészség. Szexuális kólást eszek. És akkor. Nem. Хочу сказать, что думаю. Ez is a tovább nem tudom most. Így állok. My friends were asking, do you want to come to my house? I mean, a hotel. Csak aludni kérem szépen. Csak akarodj aludni, jó? Nem? Azt itt belítszom. Jaj. De nézzük, hogy Andra hogy néz ki. Nézzétek. Várjál egy perc, le kell állítsam. Na, és kacok, ennek a videónak most annyi volt, hamarosan jön az epizód 2.
Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok! Köszönjetek el ti is. Sziasztok!